Szeretnének önök kellemes környezetben hódolni a teázás élményének? Akkor látogassanak el a Veselényi és a Nagy Diófa utca sarkán található Csillagfény teaházba, ahol a vendégeket meleg színek, kellemes illat és barátságos hangulat fogadja. A napfényteremben helyet foglalva megízlelhetjük a több mint 100 féle tea valamelyikét. Keleti hangulat és kellemes zene társaságában jól fog esni a vízipipázás, mely a Csillagfény teaház egyik különlegessége. Természetesen gondoltunk a szerelmesekre is. Ha önök egy meghitt randevúra vágynak, az éjszaka fényeit idéző csillagtermünket ajánljuk figyelmükbe. Ha még jobban szeretnének elbújni a világ zaja elől, azt megtehetik a Szeparéban, ahol a mosolygó Buddha várja önöket. Szeretnék hazavinni az ízek élményét? Akkor távozás előtt válogassanak kedvükre az otthoni teázás kellékeiből és a finomabbnál finomabb teákból. Most már tudják, ha teázás, akkor Csillagfény teaház. Várjuk kedves vendégeinket!